Fejlődő tiszalők komolyan érdeklődnek a városipari parkja iránt. Veszett róka Tiszabecsnél az oltás fontosságát hangsúlyozta a vármegyei főállatorvos. Tömeges karambol, négy autó hajtott egymásba a 41-es főúton. Komoly érdeklődés van a tiszalöki ipari park iránt, elsősorban a kutatás, fejlesztésben és a gépiparban érdekelt vállalkozások szeretnének beköltözni a 16 hektáros területre, mondta a 35 perc című műsorunkban a város polgármestere. Köszöntöm Önöket, ez a Kölcsei Televízió híradója. Gömze Sándor tiszalök polgármestere arról is beszélt, hogy jelentős korszerűsítéseket fognak végrehajtani a Tisza parton is, sőt a Holták fahídját is felújítják. A költségvetést nemrég fogadták el 3,4 milliárd forintos fő összeggel. Tavaly nyáron adták át a felújított Ady Endre utat Tiszalökön. Ezzel együtt 9 belterületi útszakasz korszerűsítettek csak nem 100 millió forintból. Jelentős összegeket, csak nem 800 millió forintot biztosított az önkormányzat pályázati forrásból a 16 hektáros ipari park kialakításához is. Gömze Sándor polgármester azt mondta 35 perc című műsorunkban, hogy komoly befektetői érdeklődés van a lehetőség iránt. Igaz, még teljes egészében nincs kész, hiszen a mélyépítés, tehát a közművek bevezetése, az utak, árkok, közvilágítás már ki van épülve, de még mostan közbeszerzés alatt, sőt már lassan eredményt hirdetünk, egy fogadóépület vagy egy portaépület, és annak a területe, ez egy néhány 10 millió forint még, érdeklődő van, sőt volt több is, sajnos itt is, mint mindenhol máshol és máskor, rengetegen olyanok érdeklődnek, akik mögött igazából nincs tőke. Van egy elnyert pályázat, amit megpróbál megoldani valamilyen módon, aztán nem is biztos, hogy be akarja fejezni. Szóval rengeteg ilyen történetet ismerünk. Van most komoly érdeklődő, egyezkedünk még, illetve néhány tisztázandó kérdés van. Gyakorlatilag a terület egészére van érdeklődő. Nem csak az ipari park, hanem a Tiszapart, a turisztikai ágazat is komoly lehetőségeket rejt Tiszalökön. A napokban dől el, hogy kivégezheti el a korszerűsítéseket annak érdekében, hogy megújult környezetben strandolhassanak a pihenni vágyók idén nyáron. Körülbelül 232 millió forintos fejlesztés fog hamarosan elkezdődni. Itt már eredményes közbeszerzésen vagyunk túl. Akár már a héten szerződést fogunk kötni a nyertes kivitelezővel, és a Holtágon, illetve a tiszai szabadstrand területén lesznek fejlesztések. Remélem, hogy értékelni fogják a vendégek. Azt hozzá kell tenni, hogy a strandot üzemeltető nagyon komolyan veszi ezt évek óta, és saját erőből is nagyon sokat fejleszt. Szerintem ez így korrekt, hogy mindegyikünk beleteszi, ami lehetősége van. Most jelenleg a vízfelületet is fogjuk takarítani, maga a part körülbelül 70-80 méterrel fog bővülni, tehát ami strandolásra alkalmas, gépjárműparkolók lesznek kialakítva, rengeteg napozóágy jön még, pallósor bővül, közvilágítás, tehát napelemek kerülnek még kihelyezésre, illetve játszótér, vagyis egy kis játszósziget lesz kialakítva, és a Holtágon pedig most a mi beruházásunkkal teljesen megújul az a fahíd, ami talán 8-9 évvel ezelőtt épült egy alapítványi pályázatból, csak az idő megette, és véletlenül az anyag sem volt tökéletes, úgyhogy most egy teljesen új fahíd fog épülni. Energetikai fejlesztéseket is terveznek a családsegítő és az óvoda épületén annak érdekében, hogy csökkentsék a rezsikiadásaikat. A novemberben meghozott költségcsökkentő intézkedések egy részét áprilistól kivezetik Tiszalökön. Komoly gondot okozott a Belvíz Barabás településen, folyamatosan elárasztotta az ingatlanokat az utcáról befolyó esővíz. Jelentős változást hoz a több mint 300 millió forintos fejlesztés, amelyben csapadékvíz elvezető rendszert építettek ki. Így a vizet nem a családi házak udvarára, hanem a mezőgazdasági területekre vezetik. Immár száraz lábbal kell át az úton ez a macska az Esze Tamás utcán. Itt is elkészült az új utcai csapadékvízelvezető árok. A nemrég telepített betonelemek gyorsan el tudják vezetni a csapadékvizet a területről, így az nem folyik be a családi házak kertjébe. A település polgármestere azt mondta, nagyon nagy gondot okozott a belvíz a faluban.
korábbi években nagyon sok problémánk volt a belvízzel, az Eszter Tamás utcában gyakorlatilag szinte nem is volt csatorna, tehát egy nagyon minimális csatornarendszer volt, ez most meg lett beítve, illetve ki lett alakítva. Nagyon fontos volt az is az elvezető csatornának a kikotlása, mert ez is fontos, hogy tehát nem csak összegyűjteni a csapadékvizet, hanem el is kell innen a falu településre szállítani. Az igazság a tavalyi év ez nagyon szárazság év volt, itt nem volt gondunk csapadékkal, de most is ez a jelentős, itt az évvégi esőzések már gondot jelentettek volna a településünknek. Ez az a medence, ahova összegyűlik az utcai elvezetőből az eső. Innen a mezőgazdasági területekre megy a víz. Látszik, hogy milyen volt a földút a településen a csapadék elvezető kiépítése előtt. A beruházást TOP forrásból finanszírozták. Ez bruttó 319 millió forintos beruházás volt, ami gyakorlatilag maga fogja ennek a két utcán részleges csatorna felújítását, illetve egy elvezető ároknak is, vagy elvezető befogadó csatornának is a kikotlását, részleges felújítását. Ebben a beruházásban két utcában, a Petőfi és az Eszter Tamás utcában készült el az elvezető rendszer. Az önkormányzat azt tervezi, hogy idén szintén pályázati forrásból újabb utcákban is kiépítik a hálózatot Barabáson. Szinte már mindennapos, hogy túlsúlyos járműszerelvényeket, úgynevezett horror karavánokat állítanak meg a rendőrök. Most is ilyen történt Csengersimánál. Egy román férfi vezette azt a kisbuszt, amely egy másik kisbuszt húzott. Mivel a szerelvénnyel együtt mért ösztömeg meghaladta a forgalmiban engedélyezett mértéket, a sofőrt 35 ezer forintra bírságolták, és nem engedték át a határon így a szerelvényt. Csak a kaszkó biztosítás védi meg az autósokat a viharkártól, ez jelent biztonságot, mondja a független biztosítási szakember. Márciusban több alkalommal volt viharos időjárás, amely megrongálta az ingatlanokat és az autókat. Ilyenkor érdemes körültekintőnek lenni, és megfelelően kell dokumentálni a kár eseményeket a szakértő szerint. Az időjárás eddig kegyes volt az országhoz, de az igazi tavaszi viharok még ezután jönnek. Ezek pedig nem csak a mezőgazdaságban tehetnek hatalmas károkat, hanem a lakóházakban vagy a nagyobb értékű ingóságokban, például a közterületen fák alatt parkoló autókban. Már egy közepes szél is letörhet nagyobb ágakat, és nem ritka az sem, hogy egész fák dőlnek ki. A legfontosabb ugye, hogy azonnal a kárenyhítés megtörténjen. Mindig azt szoktuk mondani az ügyfeleknek, hogy fényképeket készítsenek, hiszen ezek már ugye egyfajta kár dokumentumként fognak funkcionálni. Meg kell azt nézni, hogy ugye ki felelős azért, hogy az a fa rádölt, és ugye ki a karbantartásért felelős személy. Én mindig azt szoktam mondani, hogy azonnal tegyék meg a kárbejelentést, hogyha van lehetőség, akkor a rendőrség segítségét is hívhatják, tehát bemehetnek, feljelentést tehetnek, de a fotók azok mindig a legeslegfontosabbak, hogy meglegyenek, hogy mi történt pontosan a káresemény során. Hogy a keletkezett kárt minél egyszerűbben orvosolni tudjuk, érdemes előre gondolkodni és felkészülni a viharkárokra különböző biztosításokkal. Az autókról, hogyha beszélünk, akkor a kaszkó az, ami elsősorban védi a gépjárművünket bármilyen káreseménynél. Nagyon fontos, hogy ezt is érdemes megnézni, hogy milyen díjjal, milyen önrészekkel tudjuk megkötni a biztosítást, hívhatjuk ugye szakember segítségét. A lakásoknál pedig elengedhetetlen, hogy rendelkezzünk egy lakásbiztosítással. Az alapkockázatokon kívül rengeteg olyan kiegészítőt tudunk már ma kötni, amelyek akár a szabadban tárolt vagyontárgyainkra nyújtanak fedezetet, mondjuk egy nyitva hagyott nyílászárón történő beázás során fog fizetni a biztosító, vagy pedig a növényi kultúrákban is történhet kár egy viharos erejű szél következtében. Bár egyre többeknek van biztosítása, sokan régen nem nyúltak hozzá, nincsenek aktualizálva ezek a szerződések. Ez pedig azt is jelenti, hogy nem megfelelőek a biztosítási összegek, vagyis nem azt a kártérítési összeget kapják meg a károsultak, amire számítanak. De nem csak a szerződéseket kell napra készen tartani, az ingóságokra és a házakra is nagy figyelmet kell fordítani. Ha például a tetőcserép el van mozdulva, egy nagyobb esőzés nagyobb eséllyel jelent beázást. Egy hosszú idő óta elhanyagolt épület esetén pedig a biztosító megtagadhatja a kár kifizetését.
Országos híre volt annak a tömegverekedésnek, amely pénteken Nyíregyházán az egyik szórakozóhely előtt tört ki. Mostani hír, hogy a verekedésben résztvevő két biztonsági őr letartóztatását 30 napra elrendelte a nyíregyházi törvényszék. A megalapozott gyanú szerint a gyanúsítottak és munkatársaik szóváltásba keveredtek a sértettel és barátaival, amiért korábban egyikőjüket nem engedték be a szórakozóhelyre. A sértett társaságában lévő személy vasbokszert húzott a kezébe, és azzal szemben ütötte az egyik biztonsági őrt. Ezen a mobiltelefonnal készített felvételen látszik, hogy a két társaság között ekkor berekedés alakult ki. Ez alatt a földre került sértette többször nagy erővel megütötték, megrúgták, aki koponyazúzódást, több borda és műfogsortörés, valamint légmellsérülést szenvedett el. Letartóztatásukat azért rendelt el a nyomozást vezető bíró, mert ellenük több korábbi büntető eljárás folyamatban van, egyiküket pedig felfüggesztett börtönbüntetésre is ítélték, így a szökés vagy elrejtőzés veszélye is fennállt. A két biztonsági őr akár több mint 11 év börtönbüntetést is kaphat. A kiszabható szabadságvesztés mértéke is igen magas, ugyanis a sértett által elszenvedett életveszélyes testi sértés büntette miatt 8 évig terjedő, míg a minősített garázdaság büntette, mert csoportosan felfegyverkezve elköltett garázdaság büntettének minősül 3 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő, de ilyenkor nem külön-külön szabnak ki szabadságvesztést, hanem mivel egy eljárásban bírálják el a két bűncselekményt, együttesen kerül kiszabása a büntetés, és így a halmazati büntetés szabályai szerint 11 év szabadságvesztés szabható ki a gyanúsítottakkal szemben, és ez olyan magas már, hogy a nyomozási bíró megítélése szerint fennáll a szökés elrejtőzés veszélye is. Továbbá még a nyomozás kezdeti szakaszban van, ezért megállapította azt is a nyomozási bíró, hogy esetleg szabadlábon hagyások esetén a gyanúsítottak befolyásolnák a bizonyítási eljárást a javukra negatív irányba. Mindezen okokból rendelt el a letartóztatásokat. Maga a nyomozási bírónak a döntése az nem végleges, mert a döntéssel szemben a gyanúsítottak és a védőik is fellebezéssel éltek. Négyes karambol történt kedden délelőtt a 41-es főúton Oros és Napkor között. Egy teherautó akart a főútról balra, nagy ívben lekanyarodni, mikor belerohant egy kis busz hátulról, sőt, őket is utolérte egy jármű. Az ütközés során részlegesen átsodródtak a szemközti sávba, ahol egy szabályosan közlekedő autó rohant beléjük. A nem mindennapi négyes karambolban személyi sérülés szerencsére nem történt, viszont az anyagi kár jelentős. A baleset körülményeit a rendőr vizsgálja. Továbbra is 100%-os a bajnokságban ebben az évben a nyírbátori férfi kézilabda csapat. Falcsik Miklós együttese az MB2 észak-keleti csoport 14. fordulójában 18-11-es félidő után 36-28-ra verte a Hajdúböszörményt. A hétvégén nem rendeznek fordulót, a tabella harmadik helyén álló nyírbátor március 18-án a 10. fehér gyarmat otthonában lép pályára. Mindkét csapat két tavaszi győzelemmel várta a fordulót, így előzetesen kiegyenlített mérkőzésre lehetett számítani. A hazaiak kezdtek jobban, 6 perc alatt 6-0-ra elhúzott a nyírbátor. A folytatásban aztán a Hajdúböszörményiek is elkezdték lőni a gólokat, a félidő hajrájában két találatra felzárkóztak a vendégek. Az utolsó percekben viszont csak bátori gólok születtek, így 18-11-es állásnál vonultak pihenőre a játékosok. A szünet után sem változott a játék képe, tartotta 7-8 gólos előnyét a házigazda. Volt közte 10 is, de végül 8 gólos nyírbátori győzelemmel ért véget a találkozó. A hazaiak edzője nem volt teljesen elégedett a látottakkal. Ugyan, ahol emlékszem, 7-0-val sikerült, vagy 6-0-val kezdeni. Ami egy picit probléma volt ebben a történetben, hogy néhány perc alatt már 8-6 volt az eredmény. Tehát nagyon gyorsan kaptunk 6 gólt, és ezeket a hibákat nem követhetjük el egy klasszis csapat ellen. Sokkal jobb csapat ellen, mint mondjuk ez a Böszörmény. Ezek a fiatalok meg is lepődtek, meg is szeppentek, egy kicsit talán még a kedvük is elment a játéktól. Ezt egy Mezőkövesd, egy Acélváros ellen is meg lehet csinálni. Lehet így kezdeni egy mérkőzést, de akkor annak ütősnek kell maradni végig, nem szabad kiengedni. Tehát nem lehet azt megcsinálni, hogy másodpercekig támadunk. Mert abból vannak a problémák, amikor másodpercek alatt eladjuk a labdát. Nem kényszerítjük az ellenfelet védekezésre, ami legjobban fárasztja elméletileg a csapatot.
hanem könnyű gólokat tudnak szerezni. Erre kell nagyon vigyázni, erre hívtam fel a fiúk figyelmét, és amikor a második fél időben megint megnőtt a különbség, akkor ezt nem engedtük, hogy visszapörgessék az időt. Mészáros Ákos Zsolt 6 gólt szerzett a mérkőzésen. Mint elmondta, döntő volt, hogy tudtak reagálni az ellenfél változtatásaira. Az elején igen jól bekezdtünk, lerohanásból tudtunk sok gyors gólt lőni, utána pedig egy védekezést váltott a Hajdúböszörmény, és ott egy kicsit megakadt a támadójátékunk, ott voltak hibák, de utána pedig mi is váltottunk tempót, és utána már jól tudtuk lereagálni ezt a nyitott védekezést. A Nyírbátor mindhárom idei meccsét nagy különbséggel nyerte meg. Ha hétvégén nem rendeznek fordulót, a jövő hétvégén Fehérgyarmaton lép pályára Falcsik Miklós együttese. Nem szerettük volna elbukni ezeket a mérkőzéseket, maradjunk ennyibe, tehát pontot nem szerettünk volna ezek ellen a csapatok ellen veszíteni. Ugyanez jellemző a Fehérgyarmat elleni mérkőzésre is, de ugyanezt mondhatom el az összes többi hazaira. Tehát fog jönni az Acélváros, jön a DVTK, akik lehet, hogy jobban jegyzett, magasabban jegyzett csapatok, de addig nagyon keményen fogunk dolgozni, és nekem meggyőződésem, hogy ha Márkó is felépül a másik beállós, akkor még több variációsi lehetőségünk lesz, és meg tudjuk ezt oldani. Tehát két ilyen stabil kapussal a hátunk mögött, egy még agresszívebb, még tudatosabb védekezéssel bármilyen csapatot meg lehet törni ebben a mezőnyben. A forduló további eredményei a következők: Kazincbalcikai KSE Acélváros KK 28-42, Balmazújvárosi KK Kisvárdai KC 30-32, Tiszavasvári SE Fehérgyarmati VSE 41-37, Mezőkövesdi KC Deac 2 40-20 és Újfehértó Kálosemjén SZSE DVTK 22-39. A tabella élén a 26 pontos Mezőkövesd áll, megelőzve a szintén 26 pontos DVTK-t és a 23 pontos Nyírbátort. Veszett rókát találtak nemrég Tiszabecs határában, a beteg állat egy házi kutyával verekedett össze. Az ebb gazdája tette ártalmatlanná a rókát, amelynek tettemét laboratóriumban vizsgálták meg, így derült ki a veszettsége. Az ügyről a vármegyei főállatorvost kérdeztük. Ahogyan arról a múlt év végén is beszámoltunk, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében több veszett rókát is találtak. A vármegye főállatorvosa akkor azt mondta, a veszett rókákra többek között az is jellemző, hogy az állatok megszelidülnek és közelebb merészkednek az emberhez. Ez történt Tiszabecsen is, ahol az idei év első veszett rókáját az ember legjobb barátja tartóztatta fel egy ház kertjében. Összeverekedett egy ingatlanon az ott lévő házőrzővel, és amikor ez a verekedés elkezdődött, akkor avatkozott bele a gazda, és tette ártalmatlan rókát, és ezután került vizsgálatra az intézetbe, laboratóriumba, és ezután került megállapításra veszettség. A veszett rókával való találkozást a hűséges házőrző sem élte túl, ami a főállatorvos szerint nem így végződött volna, ha a kutya megkapja a szükséges veszettség elleni védőoltást. Ezt a kutyát sajnos az eljárási szabályok szerint ki kellett írtanunk, mivel kiderült, hogy nem kapta meg az előírt veszettség elleni oltását, és ezért nem volt arra a lehetőség, hogy megfigyelés alá helyezzük a jogszabály által előírt 90 napos időszakra. Tehát ezért fontos ebben az esetben is, illetve úgy összességében, hogy figyeljenek oda az állattartók, a kutyatartók, hogy a ebeik megfelelő időpontban megkapják a szükséges veszettség elleni immunizálást. Tamás Péter azt mondta, Tiszabecsen és környékén a Nébih azonnal elrendelte az ebzárlatot és a veszett rókák fokozott vadászatát. A veszettség is azok közé a betegségek közé tartozik, amelyek kiemelt elbírálást igényelnek, úgynevezett bejelentési kötelezettség alá tartozó betegségek csoportjába, ami azt jelenti, hogy ha valakinek gyanúja van
a betegség vonatkozásában már azt is jelenteni kell a hatóságnak, az eltési hatóságnak. A főállatorvos azt is elmondta, hogy a veszettség egyike az állatról emberre terjedő halálos betegségeknek, amelyet nem lehet gyógyítani, de meg lehet előzni. A megelőzés egyik formája, ha mi magunk kerüljük a veszett rókával való érintkezést, illetve ha állattartóként gondoskodunk kedvenceink veszettség elleni védőoltásáról, hiszen a házi állatok egymástól is elkaphatják a később emberre is veszélyes betegséget. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Komoly érdeklődés van a tiszalöki ipari park iránt, elsősorban a kutatás, fejlesztésben és a gépiparban értekelt vállalkozások szeretnének beköltözni a 16 hektáros területre, mondta a 35 perc című műsorunkban a várospolgármestere. Jelentős korszerűsítéseket fognak végrehajtani a Tiszaparton is, sőt a Holták fahídját is felújítják. A költségvetést nemrég fogadták el 3,4 milliárd forintos főösszeggel. Veszett rókát találtak nemrég Tiszabecs határában, a beteg állat egy házi kutyával verekedett össze. Az EB gazdája tette ártalmatlanná a rókát, amelynek tetemét laboratóriumban vizsgálták meg, így derült ki a veszettsége. Az ügyről a vármegyei főállatorvost kérdeztük. Négyes karambol történt kedden délelőtt a 41-es főúton Oros és Napkor között. Egy teherautó akart a főútról balra nagy ívben lekanyarodni, mikor belerohant egy kis busz hátulról, sőt őket is utolérte egy jármű. Az ütközés során részlegesen átsodródtak a szemközti sávba, ahol egy szabályosan közlekedő autó rohant beléjük. Március 7-én kedden a Kölcsei Televízió híradóját látták, jön az időjárás jelentés, friss információkkal pedig holnap este is jelentkezünk majd. Megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Kedden este szinte mindenhol borult lesz az ég, a hőmérséklet 3 és 5 fok között alakul. Szerda délelőtt marad a borult hűvös idő, esőre nem kell számítani. A hőmérő higanyszála 12 fokig emelkedhet. Borult csapadékos idő várható egész héten, komolyabb csapadékra szombaton lehet számítani.